az, de annyiban meg nem fogok venni, mert még fogyócikeket is kell vennem. De rögtön fel van derítve a tüzérük a vémmel. Ezt ki is lőjük. Szerintem az egyáltalán nem volt killopás, mert hát ő földerítette, én meg szépen kilőttem, szerintem ez is a lényege. Hogy földerített, azért meg segít. Esélye egy lövésből kiszedni ezt a